eljutottunk a mai túránk majdnem a csúcsához. Így néz ki a csúcsa. Majd alább lent a videó alján látjátok a magassági adatokat, de elvileg 2142-n vagyunk. Nem tudom, hogy látszik-e, de ott van lent a parkoló, meg az a tó, onnan jöttünk föl. És már csak ennyi van, idézőjelben csak. Ezt már via ferrátával kell, hogy megtegyük. Úgyhogy a fiúk már előre mentek, a fiúk meg a lány. Nézik a lehetőségeket. Ott vannak. Itt a bekötési pont. Azért az idáig vezető út is már nem gyenge. Itt nem lenne jó megcsúszni. Lehetőleg. Ez elég csúnya lefelé. Na. Akkor jövünk később. Műtét a hegyen. Szabadságérzés egy picit. Kezdünk a túránk végére érkezni. Úgy néz ki, hogy most már életben maradunk. Nem haltunk meg. Közben nem csináltunk a videófelvételt, legalábbis én még jöttünk, mert el voltam az agyammal gondolkozva, hogy éljem túl. Hány métert jöttünk a fiúk? 940. 940 méter szintemelkedést küzdöttünk le, most lefelé. Hát ugye előtte föl. Úgyhogy én részemre egy kicsit el vagyok kenődve. Mármint hogy élménnyel teli gazdagság van a szívembe, de testileg
úgy érzem magam, hogy gatya. Szóval szerintem mindig, hogy 7 órája. Az a lényeg, hogy 7 órája? 7 órája túrázunk, több. De végén majd még megmondjuk, hogy mennyi lett a vége. Szinte emelkedés, ez azért mackós lett ezek szerint oda-vissza. 1100 idáig. Úgyhogy visszatekintünk, nézzétek, hát innen már nem adja úgy vissza, de hát ott van fönt ez a kis szépség. De ez csak az egyik fele, igen. Erre kopárabb ott mögötte a másik, majd azt talán egy utolsó bejegyzésben még fölvesszük. Puszi!